A bábolnai százszor szép óvoda és bölcsőde sárga csoportjának apróságai vendégeskedtek az idősek klubjában október 2-án. Idősek világnapja alkalmából tettek látogatást a település nyugdíjasainál, és nem érkeztek üres kézzel. Az ovisok műsorukban a régi vásárok hangulatát elevenítették fel versekkel, énekekkel. Köszöntünk minden kedves megjelent vendéget, illetve hát mi vagyunk itt a vendégek, de nagy örömmel hoztuk az óvodásokkal ezt a kis műsorunkat, hogy idősek napja alkalmából köszöntjük Önöket. Fogadják tőlünk sok-sok szeretettel, a gyerekek nagyon lelkesen készültek, úgyhogy igyekezni fognak. Egy a sári piacon, piacon, almát árul egy asszony, egy asszony. Jaj, de áldott egy asszony, hatótól egy garasson, garasson, hely a sári piacon, piacon. Aki bíró legyen a falunkba. Együtt választunk valakit. Jó! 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 Legyen valaki, tavasszal megválaszt az bünkövidékén. Segít. Segítője, hívője, a bünközdi ki a kisasszony. Lépjenek elő! Éljen! Éljen a szívei! Mihály napján régi szokás. Mihály napján régi szokás. Karácsony. Karácsony, igen, hogy jósolni az időjárás. A pásztorok, akik sokat figyelik az állatokat, az ő viselkedésükre jósolnak. Na halljuk, milyen időjárás jósolnak a pásztorok. Nyisd egy kis kapudat, hadd lássam meg szép napodat. Süss fel nap, fényes nap, kerek alatt a bárányok megfagynak. Ha a fecskék nem repülnek el Mihály napig, hosszú ősre lehet számítani. Az emlél éjszakáján a jók vagy a disznók összefeküdnek, hosszú erős tél várhatom. Ha nem irány napjától megszakad a fűzőkerát, nem leződ a tavaszig. Nem gyűjtenek a méhet sem tovább, mert tárt, pihenőre tel. Arrak is a víz fenekére húzódnak, nem érdemes a lesztítani. Szent Mihály öltözták, Szent György öltözták. Szent Mihály napján keleti sert, igen, kemény teleti gyert. Énekeljünk az elköltöző fecskékről és gólyákról, akiket visszavárunk tavasszal. Fecskét látok, szeplőt hányok, sejmet gombolítok, gólya, gólya, gilice, mint önére sorában, török gyerek megvágta, magyar gyerek gyógyítja, síppal, dobbal, nád is elgedülhet.
nem nő már a legelőfű, a farkasok is az erdőből előjönnek, veszélybe vannak a jó szerkók a legelőbb. Ma kell hazajutani a pásztoroknak az állatokat. Ha hazaértek, megkapják a fizetséget, nagy mulatsággal. Vásárral, mulatsággal ünnepeljük őket. Múlik az ősz, deres a táj, odaadva megy most a júnya. Nyájadnak lesz jó tanyája, csak nekem nincs feje marja. A juhásznak jön a korra, egyik dombról a másikra. Ha kimondom ennélkül, elviheted emlékül.
tessék itt a pénz. Köszönöm szépen. Padacat vegyem meg, frisset, még meleget, jó ropogósak sorsak, szépen mosolygósak. Egy forint az ára, ugye nem is drága. Tessék itt a pénz. Köszönöm szépen. Jobban járja, mint te meg. Vigyázz lábam, jól vigyázz meg.
Jaj, köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Öreg! Köszönöm szépen! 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 Köszönöm szép